Tisztelt Hölgyeim és Uraim, és kedves kitartó vendégek, akkor az utolsó programpontra kerül sor. Könyvbemutató, egy kivándorló naplója Pestről az új világban. Erről fogunk itt beszélgetni a rendelkezésünkre álló bő fél órában, és megpróbáljuk ennek a kötetnek a legfontosabb elemeit elmondani. Rékát megkérem, hogy kezelje a PPT-t, megkönnyíteni számunkra ezt a dolgot. És akkor rögtön az elején mindjárt hozzád fordulnék, hogy ez a könyv, ez hogy kerül ide az asztalra? Hogy született meg ez a kiadás? Ez a könyv hasonlóan a két idősebb testvéréhez, nagy testvéréhez, az Óhazából az új világba Facebook csoportból született. Ez ugye most már több mint 2 éve indult el, és a csoport alapításával az volt a célunk, hogy az Amerikába kivándorló magyarok leszármazottai éljenek akár Amerikában, vagy visszatérőként Magyarországon. Köszönjük szépen! Megosztassák a történeteket, illetve azt is szerettük volna elérni, hogy ezek az emlékek ne vesztenek el, hanem megőrződjenek, és ugye Fenyves Jelena szerkesztőtársammal indítottuk el ezeknek a könyvformába öntését. 2024-ben jelent meg az első kötet, tavaly októberben a második kötet, és itt vagyunk most július 3-án a harmadik kötet bemutatóján, és emellett egyébként még 4 másik köteten dolgozunk, amelyeknek az egyik szerzője például itt ül a körünkben, de erről majd az esemény végén mondok többet. Akkor Annához fordulnék, hogy könyvsorozatot indítottunk el. Miért pont ez a könyv került előtérbe? Hát ezt a könyvet tulajdonképpen hogy is mondjam, az ölünkbe pottyant, és Pocsai Zsuzsanna volt az, aki az ölünkbe pottyantotta, ő Pestúnak az unokája. És szerintem erről ő beszéljen inkább. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit. Igen, nagyapám volt, aki 1888. március 22-én született, Alacskán, zsellér családból, nagyon szegények voltak. Épp ezért korompára ment el a grófhoz, előbb kerti munkásnak, később kertésznek. Ott ismerkedett meg nagyanyámmal, 1911-ben házasságot kötöttek, és Szendrőben telepedtek le. És nagyapa így 3 gyerekes családból származik, tudomásom szerint 3-an voltak testvérek, egy nővére ment ki Amerikába, és ő csalogatta, ezért mindig azt mondta, hogy egy se ember, aki nem látja meg Amerikát. Úgyhogy ez volt a vezérelve, és így indult el 1911. április 1-én. Akkor még a háború előtt ment ki, és a háború érintette az ő sorsát kint? Érintette bizony nagyon keményen. Úgy tervezte, hogy pár évig, amíg gazdaságilag rendeződik egy kicsit az életük, addig maradt kint, de hát háború közben szólt, nem tudott hazajönni. Odakint se igazán tudott munkához jutni, elég viszontagságos volt az élete, és még egy kuriózum, utólag derült ki, hogy nagymamám várandós volt az első gyerekkel, amikor ő kiment. Úgyhogy 7 éves lehetett nagyjából, amikor először látta a gyerekét. Ami azt is jelenti, hogy csak a háború után tudott hazatérni, ugye? És hogy maradt meg ez a napló? Ő hozta haza? A napló az szerintem nem ez volt az eredeti napló, hanem ő írt egy naplót, és amikor itthon volt, akkor azt átdolgozta. Visszaemlékezéseket vezetett át, nagyon fontos dolgokat, például a hajóútról, hogy melyik nap hány tengeri mérföldet utaztak, hogy értek a hajón. Ezeket ő annak idején lejegyezte, és ezt tette át a most megtalált, vagy a most kiadott naplóba. Fogunk még erről beszélni, de akkor most Balázs kérdezném, te hogy látod ennek a naplónak az értékét? Ugye látjuk itt a dián is, kivándorlás, Amerika kép. Nyilván a személyes történet mellett van ennek tágabb kontextusa is. Igen, köszönöm szépen. Azt mondom, hogy igen, Pestúnak a története egyrészt mondhatjuk, hogy egy tipikus történet, tehát ha megnézzük a nagy kivándorlás időszakát, mondhatjuk, hogy beleillik abba a képbe ez a háttér, a kivándorlás okai, stb., ami a visszatérés, az, hogy éppen az első világháború kitörése előtt érkezik, és ott éli át a világháborút, az már különlegesebbé teszi. Az pedig, hogy egy ilyen napló maradt fent, azt gondolom, hogy még inkább különleges, és tényleg egy olyan történetmesélővé válik ő, ami
ami olyan forrás biztosít, amihez nagyon ritkán jutunk hozzá. Vannak kivándorló levelek, amik fennmaradtak, korábbi naplókat ismerünk, ugye korábban készítettek interjúkat ennek a korszaknak a kivándorlóival, de az, hogy egy ilyen szempontból végig tudjuk követni egy kivándorlónak a kiutazását, a gondolkodásmódját, az ottani életét, az, hogy hogyan viszonyul az otthonhoz, hogyan viszonyul Amerikához, ez nagyon ritka. És tényleg egy mindennapi nyelven megírt, bár igen, vannak rá utaló jelek, hogy szerkesztette, gondolkozott rajta, valami fajta öncenzúra lehetett benne később, de mégis egy olyan forrás, ami alapvetően nem publikálásra született valószínűleg. És nem próbálja torzítani azt az Amerika képet, amivel sokszor találkozunk. Ugye sokszor beszéltünk már ma reggel is róla, amikor erről a kivándorlási korszakról gondolkodunk, akkor mindig próbálunk ilyen nagyon számszerűsíthető okokat megadni a kivándorlás okaira. És arra, hogy miért pont az Egyesült Államokba mentek ezek a magyarok. Meg lehet nézni a GDP adatokat, hogy mennyivel magasabb volt a GDP. Az Egyesült Államok szippantotta őket, mennyivel több munkalehetőség volt, milyen láncmigráció indult, stb. De ezek nem magyarázzák meg sokszor az egyéni döntéseket. És sokszor úgy tekintünk ezekre a migránsokra, vagy ezekre a kivándorlókra, mint egy ilyen passzív résztvevőkre, akiket mozgatnak ezek a nagy gazdasági, meg egyéb mozgatórugók, és kevés olyan dolog van, amikor azt láthatjuk, hogy ők hogyan élték meg ezt, és mik voltak azok az egyéni döntések, vagy azok az egyéni sorsok, amik vezettek ehhez a kivándorlási döntéshez. És itt ebben a naplóban ezt látjuk. És nagyon érdekes az Amerika kép szempontjából is, azt írja már Puskás Julianna is, hogy azért a nagy kivándorlási hullámnak ezek a számszerűsíthető okai mellett vannak olyan nem számszerűsíthető okok, amiket nagyon nehezen tudunk megfogni, de valószínűleg nagyon fontos szerepet játszottak abban, hogy úgy döntöttek ezek a magyarok, hogy elhagyják a szülőföldjüket, és éppen Amerikába mennek. Ezért ez még ma is egy óriási távolság, tehát olyan embereknek, akik sokszor a falujukat nem hagyták el, azért ez nem egy egyértelmű döntés, hogy miért mentek volna át az óceán túloldalra. Ez óriási felelősség, óriási kockázat. Nagyon sokszor tudták azt is, hogy valószínűleg nagyon rossz körülmények közé mennek. Tehát úgy döntöttek a kivándorlás mellett, hogy valójában egy nagyon rossz körülményt választottak, úgy gondolva, hogy azzal majd hosszabb távon jól járnak. És ezt nagyban befolyásolhatta valószínűleg az a pozitív Amerika kép, ami a számukra elérhető volt ebben az időszakban. És itt ugye két nagyon fontos útleíró vagy utazó képe látható, és a kiállításban is írunk róluk. Bölleniről, aki egyébként nem is kivándorló, hanem egy útleíró, utazó. De azt gondoljuk, hogy nagyon sokszor hozzájuk vezetjük vissza azt a nagyon pozitív Amerika képet, ami Magyarországon a 19. században elérhető volt. Haraszti út leírásából is megismerkedhetünk a keményen dolgozó amerikaival, az amerikai lehetőségekkel, és azzal a fajta a lehetőségek hazájával, az amerikai álomnak az otthonával, ami később valószínűleg, nyilván ők pestúék nem olvastak Böllenit és Harasztit, valószínűleg, de ez a fajta kép, ez beszivárgott a politikába, az újságcikkekbe, a tudósításokba, egyebekbe. És nem csak innen származott ez a pozitív kép, ami őket befolyásolhatta, hanem ugye akkoriban látjuk azokat a tevékenységeket is, amik próbálták meggyőzni a magyarokat, hogy oda menjenek az Egyesült Államokba. Ugye amikor megnézzük az első kivándorlási törvényeket, már a magyar kivándorlási törvényeket az 1800-as évek végétől, még a 20. század elején is, ezek nagyon sokszor a kivándorlási ügynököknek a korlátozására fókuszálnak, illetve azoknak a tevékenységére, amelyel megpróbálták meggyőzni a Pestúhoz hasonló magyarokat, hogy az Egyesült Államokba menjenek. Ezt nagyon sokszor felerősítette a már ott élő magyaroknak, a magyar bevándorlóknak a hazaküldött levelei és beszámolói, amelyek általában most már tudjuk, hogy nagyon szintén túlzóak lehettek. Ugyanúgy a bevándorlási, mi szempontunkban kivándorlási ügynököknek a kvázi propagandisztikus tevékenysége, megpróbálta nagyon pozitív színben, nagyon rózsásan feltüntetni az amerikai helyzetet, és adta meggazdagodásnak a lehetőségét, és a Pestúhoz hasonló emberek is, akik hazaírtak leveleket, nagyon sokszor, vagy az ügynökök kérésére, vagy egyébként azért, hogy a család ne izguljon, megpróbálták nagyon pozitívan feltüntetni az ottani körülményeket, túlzóan, kicsit hazudva, kicsit nyugtatva az itthoniakat, és ez az, ami valószínűleg rávehette nagyon sokukat arra, hogy ők is elinduljanak ezen az úton, és segítették őket a hajótársaságok, vasúttársaságok, egyebek. Pestú naplója ezért is érdekes, mert ott meglátjuk azt a fajta Amerika képet, ami nem a külvilágnak szól, ami nem a másik otthon maradt szomszédnak szól, hogy meggyőzze, hogy
hogy ő is kivándoroljon, nem a családtagoknak szól, hogy megnyugtassa őket, hogy milyen szuper élete van. Sőt, ugye Pestú ír arról, hogy direkt nem ír rossz dolgokat. Ő nem fog, nehogy izguljanak, nem írja meg, hogy milyen rossz élete van, és inkább ezeket elhallgatja. A naplójában viszont ott van. Ott van, ahogy a szeméttelepre kell mennie, hogy élelmet vagy pénzt szerezzen. Ott van, hogy mi történik akkor, amikor nincs munkája, hogy milyen az élet a burdosházban, és ezek így talán közelebb állnak sok szempontból a valósághoz, mint a más forrásokból ismert anyagok. És ezért mondtam az elején, hogy azért is különleges forrás, mert hogy valószínűleg magának vagy a szűk családnak írhatta, és nincsenek benne azok a túlzó elemek, és tényleg egy olyan időszakban van ott, amikor nagyon nehéz körülmények között kellett dolgozni, és ez a napló nagyon jól bemutatja ezt ez sem egy valós Amerika kép nyilván, de az egy másik Amerika kép, mint amit a kivándorlási ügynököktől vagy a többi szomszédtól hallhattak ekkoriban. Talán ez. Itt megalkottam legalábbis én egy szónál, tudom mit jelent, de megkérdezem, burdosház, mi az a burdosház, mert ezt nem árt helyre tenni. Igen, a burdosház ez egy olyan szállásra volt az akkori kivándorló magyaroknak, amelynek hát több célja volt. Ugye ezeket nagyon sokszor korábban kivándorolt magyarok működtették, egyfajta panzióként, szállásként, ahol ételt és szállást lehetett kapni. A különlegességét az adta, hogy ugye, ahogy említettük is, ezeknek a bevándorlóknak a célja az volt, hogy minél több pénzt tudjanak keresni, félretenni, hogy hazaküldjék, vagy ott későbbiekben hazajöhessenek. Az, hogy minél többet tegyenek félre, annak egyik módja az volt, hogy az megélhetési költségeken próbáltak csökkenteni, és ennek volt egy módja, a burdosház, ahol szobát vagy leginkább ágyat bérelhettek, illetve ételt is kaptak a burdostól, vagy a burdos asszonytól, viszonylag alacsony áron, vagyis a fizetésükből többet félre tudtak tenni. Ez sokszor azt jelentette, hogy nagyon rossz körülmények között kellett élniük, ugye ismerünk olyan történeteket, hogy többen nem is, hogy egy szobát vettek ki, hanem egy ágyat, és az egyik őjük dolgozott, addig a másik aludt, és így váltották egymást. Tehát meghozták azokat a döntéseket, amivel gyakorlatilag tényleg nagyon nehéz körülmények között nem csak dolgoztak, hanem éltek is, annak érdekében, hogy hazatérhessenek, vagy pénzt küldhessenek a családnak, és megteremtsék annak a lehetőségét, hogy itthon majd jobb életük legyen. Ugye ennek számos következménye volt, egyrészt nehéz életkörülmények, konfliktusok a burdosházban és azon túl, illetve azért ahhoz is hozzájárult ez a fajta attitűd, hogy a magyaroknak ekkoriban nem biztos, hogy nagyon pozitív képe volt, akár a Kossuth emigrációhoz képest. Szóval ez a burdosház egy ilyen szálláshely. Az emlékezetem nem csak 10-valahány éve, ugye Balogh Balázsnak köszönhetően, ugye egy Bagó Balázs nevű úriembernek a burdosházát sikerült Szentendrére hozzáhozatni, nem tudom, hogy az látogatható-e már. Még nem, de hát reméljük, hogy egyszer az lesz, mert amennyire tudom, a Szabadtéri Néprajzi Múzeumnak ez az első óceánon túli eleme, ami tehát ugye kitágítja a magyarság fogalmát. Most viszont a két szerkesztőhöz fordulnék, majd egymás között osszátok fel a dolgot, hogy mit érdemes tudni magáról a naplóról, milyen volt a személyisége Pestúnak, illetve ami még különösen érdekes lehet, hogy milyen volt dolgozni ezzel a naplóval. Könnyű volt, nehéz volt, helyes írása milyen, könnyen olvasható. Honnan van a képanyag? Melyikötök kezdeni? Köszönöm szépen. Hát ez egy nagyon-nagyon unikális dokumentum tulajdonképpen, és hát nagyon nagy öröm volt vele dolgozni, mert tényleg ilyen élményben szerintem a nyelvésznek, a szakembernek nem minden nap van része. Egy-két adatot szeretnék, itt kicsikét csalok, mert én sem emlékszem pontosan, hogy ez egy 118 oldalas kis füzetke, amiben 13 000 szó található, a bejegyzések, hát valószínűleg 4 éven keresztül kerültek bele, és hát ebben a naplóban a Pestú elmondja, hogy mi történt, mikor történt, hogyan történt, elmondja, hogy ő ezt hogyan tapasztalta meg, tehát nem csak egy ilyen eseményekről szól, hanem az ő saját reflexióiról is szól, illetve hát egy csomó dologban megtudjuk, hogy a korabeli hitek vagy értékrendek azok körülbelül hogy viszonyultak ahhoz, amit ő látott, illetve a korabeli nyelvhasználat volt az, ami, hát én nyelvész vagyok, nekem a legérdekesebb volt. Ugye, hogy az egészet kicsikét kontextusba tudjuk tenni,
A Pestú 1888-ban született, tehát valamikor az 1890-es években, talán a 1900-as évek elején járt iskolába, és hát azt azért tudjuk, hogy ő egy nagyon egyszerű családból származott, tehát ő valószínűleg nem sok évig járt iskolába. Én a saját családtörténeti kutatásaimból tudom, hogy ilyen családi háttérrel hát általában elkezdték az iskolát, és aztán hogy kimaradtak belőle, bár ugye törvényi szinten kötelező volt az iskolának vagy hát a iskolába járni, de a szülők a mezőgazdasági munkában való részvételre hivatkozva felmenthették a gyerekeiket, mondjuk akkor, amikor jött a dologidő, az iskolába járástól. Tehát ez gyakorlatilag azt jelentette, hogy mondjuk novembertől februári, márciusig járt a gyerek iskolába, aztán meg kimaradt. És hát a szövegen, a napló szövegén ezt látjuk, hogy a Pestú tehát tud írni, ismeri a betűvetést, ugye, tehát hogy írni tud. Viszont nagyon érdekes az, hogy mit jelent az, hogy a helyesírása az egészen, hát azt hiszem mai szemmel nagyon szokatlan, ugye, hogyha a mai kor emberét megkérdezzük arról, hogy na helyesírás, akkor ugye mindenki arra gondol, hogy J vagy L, vagy a földrajzi nevek, vagy a kötőjelezés, ugye ezek a nehezebb részei a magyar helyesírásnak. Nem gondolunk arra, hogy egyáltalán a magánhangzókon az ékezetek használata. Vagy nem gondolunk arra, hogy na, mondjuk egy szóban mi az, amit egybe kell írni, külön kell írni, és itt most nem csak tehát ilyen morfémákra gondolok, most elnézést, nem akarok nagyon technikailag itt belemerülni a nyelvészeti dolgok, tehát hogy a szó részek, tehát azokat hogy írjuk, egybe vagy külön, ugye, mert tudjuk, hogy egybe írjuk, de itt például a naplóban ez nem mindig történik így. Vagy hova kell pontot tenni. Ugye itt a szavak után nagyon sok helyen minden szó után pont van. És akkor tulajdonképpen úgy lehet megállapítani, hogy hol van a mondat végi pont, hogy az ember ugye elolvassa, és akkor hol van az, hogy na vége van a gondolatnak, vége van annak, amit ő mondani akar. Tehát ilyesmi. Ja igen, és számomra a legérdekesebb kérdés az volt, hogy a Pestú egy csomó olyan szót, és itt most mindjárt mondok egy ilyen fonológiailag megszerkesztett mondatot, de aztán elmagyarázom, hogy miről beszélek. Tehát a szótag végi, mással hangzó előtti nazálisokat nem érzékeli az írásában. Ez ugye azt jelenti, amikor egy szótagban a szótag a mással hangzóra végződik, és előtte van egy nazális hang, tehát egy N vagy egy M, ritkábban eny hang a magyarban, ő ezt nem írja ki. Tehát például azt a szót, hogy minden, úgy írja, hogy miden. Azt a szót, hogy haladtunk, úgy írja, hogy haladunk. Haladuk. Tehát, hogy nincs ott az N. Mert egyszerűen nem hallja. És akkor ezért nem írja ki. Tehát nagyon-nagyon érdekes dolgokat lehet így visszakövetkeztetni, hogy és akkor hogy ír egy mondjuk 2 vagy 3 évet iskolába járt ember. Ezzel ugye manapság már nem nagyon találkozunk, hiszen mindenki minimum 16 éves koráig jár iskolába. Úgyhogy, és akkor ugye gyakorlatilag minden mondatban, minden sorban ilyen dolgokat lehet találni a szövegben, és akkor ezért volt az, hogy ezt az egész szöveget standardizáltuk, ezt ugye Zsuzsa kezdte el átírni, és hát nyilván nagyon-nagyon sok munkája volt benne, és akkor egy bizonyos ponton ugye átvettem én, és hát itt döntéseket kellett hozni, hogy akkor hogy hozunk standard állapotra, vagy nem, és akkor gyakorlatilag az volt a célunk ezzel a szöveg standardizálásával, hogy egy modern szemszögből olvasható szöveget lehessen kapni, hiszen a mai olvasót az nyilván, hát most ilyen kicsit vulgárisan mondom, hogy a történet érdekli, és nem az, hogy na pontosan betűhűen hogy nézett ki ez a szöveg. Úgyhogy hát ennyit szerettem volna.
Ja igen, és hát nagyon érdekes az is, hogy a szövegben a pestú nagyon sok angol szót használ. Ugye az ember ezt, aki volt már Amerikában, tudja, hogy kimegyünk, és akkor az ottani dolgokat, azt egy idő után az ember angolul nevezi meg, hiszen annak ott az a neve. És egy csomó ilyen angol szót használ a szövegben, na most ezeket nyilván tehát lábjegyzeteltük, és minden szót megmagyaráztunk, mert nyilván hát nem várjuk el senkitől, hogy angolul tudjon, illetve hát úgy is tudja élvezni, tehát hogy élvezhesse úgy a szöveget, hogy nem tud angolul. Úgyhogy ezeket az összes szót így lábjegyzeteltük, és meg van magyarázva, hogy melyik angol szóból. Ebben egyébként nagyon sok érdekes dolog van, és azt hiszem, hogy az utószóban, vagy valahol meg van nevezve, az 1996-ban kiadott Túl a Kecegárdán amerikai magyar szótár, ami ugyanennek hát nyelvi világnak egy sokkal tágabb és sokkal részletesebb képét adja, amiben szótárszerűen fel vannak sorolva, azt hiszem 1100 amerikás magyar szó. Úgyhogy akit ez érdekel, az ezt a szótárt kéne, hogy levadásza, ezt így antikváriumban lehet kapni, és hát nagyon-nagyon érdekes dolgok vannak bennek. Én a 60-as évekből láttam olyan szöveget, hogy délután déten van a girlfriendemmel, kell egy kis múni. És mindenki logikázza ki, hogy ez mit jelentett. Ugye nyilván a írott szöveg az visszaadja a szóbeliséget, ez az elsődleges célja, nem pedig a nyelvtan lekövetése. Viszont akkor most Réka, téged kérdezlek, hol élt ő és mivel foglalkozott, miután kiment Amerikába, mert azért ezt nem árt, ha tudjuk róla. Igen, ugye én szerintem már az útja is nagyon érdekes, és lehet, hogy azzal kezdeném, Csaba. Azáltal, hogy minden állomást rögzített, pontosan végig tudtuk követni már a vasúton az útját. Tudjuk, hogy hol szállt át, hogy gyűltek, mekkora ilyen begyűjtő helyek voltak, például Kassán, aztán stb. Tudjuk, hogy mennyi ideig tartott az út, és tudjuk, hogy az út vége felé, mert annyira szorosan voltak összezsúfolva a vagonokban, hogy egymás lábán állt. Tehát a Pestő is azt mondta, hogy beledagadt a cipőjébe a lába. Mindenkinek tönkrement a koffere, meg a ládája, mert ugye próbáltak ráülni, és voltak, akik rosszul lettek, volt egy fiú, aki meg is őrült például az úton. Tehát már a kikötőbe eljutás sem volt egyszerű, és az is egy embert próbáló dolog volt. Viszont nagyon-nagyon pozitív élménye volt Antwerpenben, jó vacsorát kaptak, tiszta volt az ágy, azt mondta, hogy még ha elefántok jártak volna a hátán, akkor se ébredt volna fel ott az első éjszaka, és hát panaszkodott az orvosi vizsgálatokra, mert hogy annyiszor kifordították a szemüket, ugye, hogy megnézzék, hogy van-e az a szembetegség, amivel nem engedték be őket Amerikába, hogy már mindenki ezért félt az orvosi vizsgálattól, mert a szemük már nem bírta, és ahogy Zsuzsa is említette, nagyon akkurátusan feljegyezte Pestó azt is, hogy mennyit haladtak egy nap, aztán majd a hajóval. És ugye teljesen át tudjuk élni a harmadosztályt, bár azt is elmondom, hogy Pestó nagyon cseles volt, mert ugye a harmadosztályon voltak tömeges hálófülkék, és aztán neki ez nem tetszett, úgyhogy $1 megkereste a hajón szolgáló, egyébként, ha jól emlékszem, magyar is volt az illető, és azt mondta neki az úriember, hogyha még szerez maga mellé 3 embert, akkor egy 4 ágyas szobát tud nekik biztosítani. Úgyhogy Pestó nagyon-nagyon talpra esett volt, tehát annak ellenére, hogy ugye nem beszélt a nyelvet, nyilván szerencsés volt, hogy szolgáltak magyarok is a hajón, de ő azért sokkal kényelmesebben utazott, mint mondjuk ezekben a tömegkabinokban, vagy nem is tudom micsodákon ott a hajófenéken a tipikus bevándorlók. Aztán a tengeri betegség volt a másik, amivel szerintem minden kivándorló szembesült, amint kiértek a nyílt óceánra, és napokig nem tudtak enni. Aztán Pestóvét végül is a pálinka gyógyította meg, az rendbe szedte a gyomrát, és akkor utána már tulajdonképpen be tudtak hajózni, és akkor kérdésedre válaszolva, ugye először New Yorkba érkeztek, és nagyon érdekes, mert Pestó is Kacegárdának hívja Ellis Islandet. Ugye Castle Garden volt a korábbi bevándorló központ, de a név az öröklődött Ellis Islandre is, és Anna nagyon boldog volt, mert először látta autentikus forrásban leírva azt, hogy Kacegárda. És aztán ott mindenki megkapta a bilétáját, hogy melyik vonatra kell felszállni, és Buffalo-ba ment, ahogy Zsuzsa is említette,
a nényéhez, és náluk is lakott, de aztán ott egy családi perpatvalra került sor, és végül is egy másik burdossházba költözött át. És Balázs mondta, hogy kitört a háború, és ez az amerikai gazdaságra is hatással volt, és Pestónak nagyon-nagyon sokáig nem volt állása. Tehát tényleg a szemétdombon próbált meg ilyen rongyokat gyűjteni, vonatkocsikból próbáltak élelmet szerezni, tehát azt is mondta, hogy a ruháján már több a folt, mint maga a ruha egy idő után. Tehát, hogy nagyon-nagyon úgy gondoljuk, hogy aki kiment Amerikába és keményen dolgozott, annak tulajdonképpen megvolt, ha nem is sikeres, de egy jó módú élete, de ez egyáltalán nem volt így. Tehát úgy gondolom, hogy erre nem számított senki, és nagyon sokszor említi, hogy szegény családomnak fogalma sincs arról, hogy mi történik itt velem, mert nem is az, hogy elhallgatta, hanem inkább nem is írt haza levelet, hogy tényleg ne ejtse kétségbe, meg ne keserítse meg az életüket. Aztán szerencsére sikerült állást találni, az American Radiator Company Buffalo-i gyárában dolgozott, és ez egy nagyon-nagyon kemény munka volt, tehát ilyen a kazán alkatrészeket raktak tulajdonképpen össze, és még itt nem is tudtunk minden szót dekódolni, hogy a munkafolyamat az pontosan hogyan nézett ki, de ilyen nagyon-nagyon nehéz vascsöveket kellett emelgetni, forróak voltak, figyelni kellett nagyon sok mindenre, de aztán Pestő is lépett elő, és ilyen vezető, tehát nem főnök lett, de vezető munkás, akinek aztán a keze alá dolgoztak, de baleset is érte egyébként a gyárban, ráesett egy ilyen vascsőköteg a lábára, és eltölt a lába, úgyhogy pontosan tudjuk azt is, hogy a Buffalo-i kórházban 1915-ben hogy nézett ki az ellátás, és aztán Pestő börtönbe is került, csak egy napra, de elment a bíróságra, és a bíró pénzbírságra kötelezte, és Pestő azt mondta, hogy ő nem hajlandó fizetni, ő inkább bevonul a börtönbe, ahol egyébként már nem volt olyan tiszta az ágy, mint az antwerpeni kikötőben, úgyhogy azt írta, hogy elég sok lakót vitt magával haza a burdosházba a börtönben töltött éjszaka után. És érdekes volt számomra az is, hogy voltak időszakok, amikor sűrűn, szinte naponta írt, aztán vannak, hogy hónapok kimaradtak a történetből, tehát nem tudjuk, hogy akkor mi történt vele, de így az ott tartózkodásának a második felében már elkezd arról beszélni, hogy pénzt rakott be a bankba, mennyi pénzt küldött haza a családjának. Amikor az egyik bank csődöt jelentett, akkor nyilván kétségbe esett, hogy a bankban tartott pénzét azt biztonságban tudhatja, visszakaphatja, egyébként aztán visszakapta. És amikor már tudott pénzt küldeni a családjának, akkor újra indult a levelezés, és láthatják majd a naplóban, hogy küldött haza fényképeket is a családjának. Volt, hogy fél éves csúszással, mint ahogy elkészült a kép, vagy akár egy éves csúszással is, de azért volt rendszeres kommunikáció. Ellátogatott egyébként a Niagara vízeséshez, leírja azt is, hogy az milyen élmény volt, véletlenül úgy ment át a határon, ugye ott a Kanada meg Amerika közötti határon, hogy nem volt nála, nem az, hogy útlevél, hanem egy ilyen jegy, amit az amerikai oldalon adnak, és akkor jöttek a határőrök. Szóval, hogy ilyen hihetetlen kalandokba keveredett, de az ember mondjuk nem gondolná, hogy egy mindennapi bevándorló ellátogat a Niagara vízeséshez, mint egy mai turista tulajdonképpen, de Pestő ott volt és látta a Niagara vízesést, és még beszámol arról is, hogy véget ért az első világháború, és hogy micsoda ünnepség volt az utcán, a gyárakból kitódultak az emberek, a főnökök nem bírták őket bent tartani, tehát vége lett a műszaknak, és mindenki az utcán ünnepelt, és itt ér véget tulajdonképpen a napló maga. Hadd kérdezzem meg, hogy milyen közönségnek szántátok ezt a kiadványt? Tehát ugye nyilvánvalóan érthetőbbé tettétek a szöveget a szerkesztés mentén, és levéltárosként ezzel egyet kell értenem, mert nagyon sokszor visszatartó erő a betűhív közlés. Nem jött el a mai olvasóhoz. Ki a célközönség? Hát én azt gondolom, hogy nagyon széles a célközönség, mert ebből a szakemberektől kezdve a teljesen hétköznapi emberekig szerintem mindenki nagyon sok érdekes dolgot fog megtudni, hiszen nincsen másik ilyen napló, amit elő lehetne venni, és itt szeretnék visszautalni még arra, amit még a legelején említettem, hogy emlékezzünk arra, hogy a kivándorlóknak körülbelül az 1/3 visszatért. Na most ez ugye, hogyha elgondoljuk, hogy annak mondjuk a 600 000 embernek hány mai leszármazottja van,
Tehát, hogy a mai Magyarországon hány olyan ember van, akinek a családjában van olyan felmenő, vagy mondjuk nagyapjának, dédapjának a testvére, vagy nem tudom, tehát, hogy a családban olyan ember, aki megjárta Amerikát és visszajött, hát szerintem nekik mindenkinek ez érdekes lehet, mert valamennyire egy ilyen ablakot ad számukra, hogy bele tudnak tekinteni, hogy körülbelül milyen volt egy magyar kivándorló élete. Úgyhogy szerintem mindenkit érdekelni tud. Milyen érzés volt kézbe venni ezt a kiadványt így leszármazottként, tehát hogy kvázi a nagy közönséghez is eljutnak az ő sorai? Nagyon megtisztelő és nagyon megható volt számomra. Az én célom egyedül annyi volt, hogy a gyerekeim, az unokáim megismerjék ezt a történetet, de ez már messze túlmutat rajta, úgyhogy nagyon nagy örömmel és nagyon hálásan fogadtam. A modern történettudomány számára teljesen egyértelmű, hogy az ilyen ego-dokumentumok legalább annyira értékesek, mint úgymond a kiemelkedő személyiségeknek az iratai, hiszen lehet beszélni az elitről, zeneszerzőkről, politikusokról, bárkiről, de ha egy közösség, egy család, egy falu, egy ország, egy nemzet történetét meg akarjuk ismerni, akkor a hétköznapi embereknek a históriája fog ahhoz minket közelebb vezetni. Réka, terveztek esetleg angol nyelvű kiadást? Mert ez szerintem az Amerikában élő nem magyarok számára is érdekes lehet. Igen, ugye eddig az első és a második kötetünket is 2 nyelven adtuk ki, úgyhogy mindenképpen szeretnénk majd angolul is megjelentetni a könyvet. Gondolkodunk az időzítésén, mert most készül a 4. kötet is, ami novemberben jelenik meg, úgyhogy most elég sűrű a menetrend, de abszolút egyetértek veled, Csaba, hogy ez a tengeren túli leszármazottak számára is releváns. Balázs, tőled még azt szeretném megkérdezni, így lejáróban van az időnk, hogy látod ezeknek a forrásoknak a tágabb kontextusba helyezett értékét. Én az előbb utaltam rá, hogy egyre inkább megnyílt a szakmának a szeme is abba az irányba, hogy ezekkel a levelezésekkel, naplókkal, visszaemlékezésekkel foglalkozzanak. Amennyire látom, a közönséget is érdekli, mert personalizálódik a történelem. Tehát amikor azonosulni tudok egy személlyel, akkor közelebb jut hozzám a múlt. Ez jól látom? Abszolút igen, és szerintem nyitni is kell a szakmának ebbe az irányba is, hogy ezek az értékek és ezek a megállapítások eljussanak. A napló maga az olyan, hogy a mai napon is itt voltak olyan emberek, akik évtizedek óta ezzel foglalkoznak. Ha ő elolvassa a naplót, lehet, hogy azt mondja, hogy igen, részleteiben ezek mind ismert dolgok. Tudjuk azt, hogy jutottak el, tudjuk azt, hogy mi történt Antwerpenben, a Red Star Line mikor indult, milyen üzleti vállalkozás állt mögötte, mi történt a magyarokkal, amikor odaérkeztek. Elemeiben mondhatjuk, hogy ezek ismert dolgok, vagy tipikus dolgok, de az, hogy egy ilyen hangon ismerhetjük meg egy kivándorló történetét, az nagyon ritka. És ez az, amit persze lehet tudományosan is feldolgozni, és kell is, tényleg akár a hanglis kifejezésektől kezdve, akár azt, hogy leírja ott, hogy hogyan éltek a magyarok, kikkel találkozott, stb. Ezeket lehet elemezni, lehet különböző elméleteket mögé tenni, de nagyon sokat ér az, hogyha azt mondjuk, hogy tényleg ennek a legnagyobb értéke az, hogy egy hétköznapi ember tollából megismerhetjük ezt a teljes folyamatot. Egyébként visszatérve még az angol nyelvű kiadásra, a Red Star Line-nak ugye van egy múzeum Antwerpenben, és beszéltem velük már korábban egy másik projekt kapcsán, és őket is például kifejezetten érdekli, hogy egy magyar kivándorló, aki ekkor haladt át, ő hogyan látta Antwerpent és a Red Star Line-nak a szolgáltatásait például, tehát ilyen módon is izgalmas lehet egy angol nyelvű kiadás, és ezért is érdemes, igen. Az pedig, hogy a hétköznapi emberek látásmódja előtérbe került, az tényleg látható már a történettudományban néhány éve, akár évtizede, és biztos, hogy ez a fajta szimbiózis, ami előre viszi. Tehát, hogy próbáljunk meg kétféleképpen is írni, próbáljunk meg tényleg a tudományos igényeknek megfelelően elméleti keretek közé helyezve írni, de valahogy olyan módon is adjunk ki publikációkat, ami meg lehetővé teszi az ilyen találkozásokat, meg az ilyen családtörténeteknek a megismerését. A kettő nem zárja ki egymást, szerintem ez nagyon fontos. Hát, egy első világháborús naplót mutattunk be egyszer itt ebben a teremben, és ott abban az emlékkönyvben, ahol mindenki írhat bejegyzést, találtunk egy ilyen szöveget, hogy a naplóíró testvérének a dédunokája vagyok, és az én életem a tudatmódosító szerek és a szőke nők közötti vergődéssel telik, de elolvasva az ő naplóját rájöttem, hogy igazából boldog vagyok. Tehát szerintem ez egy nagyon szép visszacsatolása volt az ego dokumentumoknak. Hát miután hazatért, találkozott az első szülött gyerekével, aztán született még 4 gyerek, és
földművelő volt Szendrőben, és később postás, kézbesítő postás lett a faluban. Megbetegedett, és 44. április 5-én meghalt, úgyhogy én már nem tudtam vele találkozni. Természetes halál, gyomorbetegség, nem tudom, hogy milyen gyomorbetegség valami. A naplót a család őrizte meg ilyen értelemben? Igen. Édesanyámnál volt a napló. Mi mikor megtaláltuk gyerekként, akkor próbáltunk játszani vele, de elvette tőlünk, hogy ez nem játék. És nagyon jól tette, igen. Úgyhogy többet nem találtuk meg, és amikor a halála után a kezünkbe került, akkor döntöttem úgy, hogy ezt a gyerekeimnek és az unokáimnak is meg kell ismerni. Úgyhogy akkor kezdtem el átgépelni. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy tágabb kontextusba helyezve is sikerült megismerkedni vele. Van-e még bármi, amit szeretnétek elmondani? Itt van a könyvsorozat, amiről beszéltünk, ugye? Bármi gondolat, kiegészítés? Igen, hát Réka ugye utalt rá, hogy azon túl, hogy megjelent az első és második kötetünk, illetve most a napló megjelent, következő kötetünk az októberre várható. Ez egy nagyon-nagyon fontos magyar 56-os történet lesz, a soproni erdőmérnöki főiskola 200-nál több hallgatója, 23 oktatója és az oktatók családjai mentek ki, tehát tulajdonképpen sokkal többen mentek ki Ausztriába 1956 novemberébe, de amennyit az előbb mondtam, annyi hallgató ment a Vancouverbe, Kanadába, Brit Columbiába, mert a Vancouveri Egyetem befogadta őket, a Vancouveri Egyetemen akkor volt már erdőmérnöki kar, és akkor ezek a magyar diákok magyarul a saját tanáraik által tartott órákon tudták befejezni az erdőmérnöki tanulmányaikat, és aztán a következő 40 évben pedig hát tulajdonképpen dominálták Kanada és valamennyire az USA erdőmérnöki társadalmát és erdészetét. Erről szól ez a könyv, amit dolgozunk, és ezen kívül még van 3 kötet, ami meg fog jelenni valamikor jövőre, vagy azután is. Még a brazil kötetről mondanék csak gyorsan 2 szót. Az Óhazából a Brazíliába, ez nagyon-nagyon hasonló az első és második kötetünkhöz, csak ez a Brazíliába kivándorló magyarok élet és családtörténetei gyűjti össze, és ez a projekt már elindult. Egyébként Kóbor Harolta és Gyurica Gábor a 2 szerkesztő, és itt mi Annával csak sorozatszerkesztőként egyengetjük a kötet útját, és több mint 70 történet gyűlt össze a felhívásra, és Saci múlt héten volt kint Brazíliában, és São Paulo-ban közel 140-en vettek részt a projektbemutatón, ahol szerzők is megosztották a történeteiket. 80 főre csinálták a gulyást és a lángost, és majdnem 2-szer annyian jelentek meg, és egyébként Rio de Janeiroban is volt egy projektbemutató. Tehát ez az, aminek a tartalma tulajdonképpen már megvan, és most dolgozunk ennek a könyvnek is a kiadásán, és akkor jövőre, vagy 2028-ban pedig az új világból, az Óhazába, az ugye a hazatérő dollártanyásoknak a történetét fogja megörökíteni. Szabóné Rácéval lesz ennek a szerzője, aki most már egy éve kutatja a dollártanya történetét, illetve a Nagy vízen túl, az pedig a homorodalmási atyafiak, Amerikába kivándorló és nagyrészt hazatérő homorodalmási atyafiak történeteit örökíti meg, ennek pedig Török Sándor Ibolya lesz majd a szerzője. Hát érdeklődve várjuk a köteteket, és talán mondhatjuk azt, hogy ha itt a levéltárban helyet adhatunk a bemutatónak, akkor helyet is fogunk adni. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm Annának, Zsuzsának, Rékának és Balázsnak, hogy velünk voltak. Önöknek a kitartó türelmet, és akkor mindenkinek nagyon boldog hétvégét kívánok a levéltár nevébe, és holnap akkor ünnepeljük meg azt, hogy 250 éves lesz az Egyesült Államok.